Na hát, csinálok egy VM videólapot, ez nem biztos, hogy bárhova is kikerül. Remélem, hogy nem. De valahogy összegezném a dolgokat. Eredeti terv az volt, hogy eljövünk Bad Kleinkirchheimba síelni. Minden fasza lesz, szétadjuk az egészet, meg ilyenek. Ez relatíve sikerült, de keci sok fennakadás volt. Mennyi. Hol is kezdjem, bazeg? Hol kezdjük? Hát ugye a szállás, nem? Volt egy csodálatos szállásunk. Megérkeztünk első nap, mert minden, senki nem várt minket, meg én. Zsida megtalálta a mécses tartóba a kulcsot, és akkor bejutottuk a Kecóba. Első nap, akkor mentünk, sieltünk, minden happy, minden fasz, happy. Hát szóval a cicás képzeljétek oda. És a lényeg, hogy aztán megérkeztünk a szállásra, és jött a fekete leves, hogy fizetni kell. Megnézzük, hogy az meg. Már kifizettünk mindent. És hát kiderült, hogy voltak rejtett költségek, amit a bookingon nem tüntettek fel, csak mi ott szoktuk be a faszt, hogy egy közvetítői oldalon fizettük ki a szállást, és ott meg ahogy kifizettük, elfogadtuk a dolgot. Úgyhogy itt ment jó sok levelezés a tulajdonossal, meg a bookinggal, meg majd még egy ügyvédet is felhívunk, hogy szaszi merre, hány óra. Aztán majd abból az ügyből lesz, ami lesz. Mi azon a policyn vagyunk, mint a booking, hogy nem kell többet fizetni. Úgyhogy valami lesz. Max ilyen 5 évig nem tudom kártyámat használni, vagy valami benne van. Csinálunk egy új Revolutot, meghívjuk, de valakinek a számát telószámot cserélek. Vagy még egy telószámot. Még egy telószámot. Csak a Revolutnak. Na hát. Jó, ez volt ugye az első nap, és akkor a második nap ebbe a stresszbe tellett, meg mit tudom én, de amúgy a síelés maga az mindig fasza volt, de úgy utána délutáni program, hívogatás, blablabla. Aztán, úgyhogy csak a Kevin tudott németül, meg az Esztit, de az Esztit inkább kivontuk a dolgokból, mert nem volt elég kemény felállású. De jó, hogy ott volt, szuper volt, köszönjük, csak kellett egy kemény úriember. Egy kemény Kevin. Egy kemény Kevin vágott. Na, és akkor még mi történt? Ja, amúgy igen, pre-story. 2 autót én hoztam, a tesómét, meg a sajátomat. És a menet közben folyamatosan ment a telefonálgatás a másik Toyotával. Valami kopogó hang abban megjelent hátulról. Még az is volt, még ott is Igen, de az idefelé a pályán olyan 120-nál. Ja. Ezt a kurva. Baráti volt. Úgyhogy még ez is ott volt. Aztán meg benyomtam az állófűtést a Verdába. Elmentünk a sípályára, megint benyomtam az állófűtést, amikor jöttünk volna el. Keci, nem lemerült az aksi. Kértünk egy buszos kollégát, hogy hát ha van bikázója, nagyon kedvesen megnézte az összes tárolót, de tényleg az összes létező tárolót megnézte a kocsiba, és az utolsóba megtalálta. És akkor sikerült azt is beindítani, azzal is volt egy kis ménázgatás, de beindult. Úgyhogy még ott is volt egy kis kaland. Hol van még? A 16 fokos lakás. Ja, mire megtaláltuk a termosztátot, addig 16 fokba csücsültünk, meg mit tudom én, amikor beleheltük, akkor volt 18. Mondjuk én éltem, én szeretem a hideget, de a többiek nem szerették. Aludni nem volt buli bennem. De amúgy én nagyon imádok hidegbe aludni. De hát ez most komfort kérdésem. Reggel másnaposan 3 óra alvás után geci szar volt, úgy fel kell jönni, fázom is mellé. Ja. Az ágyban jó volt, csak az volt a baj, hogy ki kellett kelni. Szóval. Ja, hát és
első nap az Eszti szerzett egy kis sérülést. Igen. A A, lábán. a kis ujját valahogy nagyon megütötte a bakancs, és nem volt komfortos neki a síelés. Zsidának a sípcsontját bökte meg nagyon, hogy ott kezdett el fájni, úgyhogy ők 2 napos síeltek végül a 4 helyett. Mi amúgy 5-re jöttünk, de a többiek 6-ra. Ilyen szórás van a dologban, de a lényeg, hogy úgymond ilyen minisérülés volt, de szerencsére semmi komolyabb. Aztán ott volt az a nagyon csecse ugratópálya. Vagy hát nem ugratópálya, mert a snowparkban nem mentünk el, hanem az a hullámos. És így a nulla tudásommal itt tök jó volt azon gyakorolgatni a dolgokat, hogy nagyon élveztem. Nagyon szép dolgokat lehetett beadni. Aztán még egyszer kimentünk arra a pályára, és nagyon jó volt a tegnapi nap, szétadtam. És leértünk a hüttéhez, és akkor mondom a Kevinnek, hogy adja oda a kulcsot. Bepakolok a kocsiba. Itt jött az, hogy elkezdte nézni a zsebeit. Az összeset. Mondom, kurva jó. Mondom, ez hiányzott még. És hát elhagytam. Úgyhogy Matyi drágával lenyomtunk egy Győr oda-visszát, mert a Győrbe elhozta szerencsére faterom a pótkulcsot. Úgyhogy mi azt az éjszak alatt megjártuk, 4-re értünk vissza. Nagyon jó volt az út, mert olyanokat beszélgettünk a Matyikával, hogy szétadtam. Jó volt. Meg a sok tömő tartotta bennünk a lelket. És hát szerencsére tényleg nem volt nagyobb balesetünk. Hát, mint utólag kiderült, én nekem nem tűnt fel, de a többiek mondták, hogy hát láttunk egy halott embert a pályán. Végezték rajta a szívmasszázs, geci. Nyomták Elég rajta lehozó a volt. CPR-t, és el is csúsztunk mellett, és már egy 15 másodpercen belül jött is a helikopter, úgyhogy de szerencsére nem velünk történt, ez az ő élete volt, az ő kis dolgai, úgyhogy mi ezt megúsztuk abszolút, tényleg ez a 2 apró sérüléssel. Valentina beleesett a tóba. Egy patakba. Na jó, Gyere. nem úsztuk meg. Hát de nem Bár sérült itt bogyóba meg. lement egy csuma részen, aztán ott volt egy... Nem bogyóba, hanem 360-at Na, csinál. bogyóba lement egy csuma részen, utána volt egy lapos rész, és ahogy bogyó lendületéből elkezdett 360 csinálni, és amúgy ő neki ez megy is, meg minden. Addig ment neki, amíg egyszer csak nem vízszintesen befogott neki az él, és neki ment az erdőnek. Mondta, hogy ilyen tényleg tört másodpercek alatt történt az egész, meg beborult, meg minden, és akkor így fölnézett, megtapogatta magát, hogy jó, élek, és második gondolat, a lécem hogy van, mert neki egy nagyon fullos freeride 200-valahány ezres léce van, úgyhogy amúgy egyetlen egy pötty nyomás lett rajta, mint egy kb. Egy kavics nyomás, úgyhogy nagyon fullosan meg túlélte. Csak a gatyája szakadt ki egy helyen, meg a ruhája lett iszonyú koszos, de őnek is semmi baja nem lett. Palkó botját elhagyta ugyan, de az már törött volt, Palkó eltörte, Percsi is beadott egy ugratást a pályán, el is esett utána, de Előtte is az meg sikerült. előtte egy lightosabbat ugratott, az sikerült. Percsi nagyon bátor volt, Matyikának is ment az ugratás, Kevin is nagyon küldte, Attila meg velünk kivott egész végig. Végig vagyunk. Nem hazudok, néhány azért pályasort megittunk. És most így az extra ráadás napon isszuk a kis forró csokicskánkat, és összegezzük a dolgokat. Ma még vár egy út ránk haza, és röviden, tömören ennyi a sztori, de
De amúgy ezek a dolgoknak ellenére is Ez egy bomba nyaralás volt. ezt itt megtoltuk, hogy élveztük nagyon. Bombas formas. Kicsit fárasztóbb volt, mint gondoltam. Még egy 6 napot maradnék. Még egy egész életet maradnék. Úgy is lehet. Pár dolgot el kéne hagyni, meg mit tudom én, mi nem. Legalább a Matyi nem hagyott el semmit. Kesztyűt, botot. Kap be a faszomat. A sapkájáról se feledkezett, sisakról se feledkezett el. Kajakrél egy napot, ezek sisek nélkül Jaj, sikertem, meg tényleg. ügetgattam, már ott hagytam a szállással. Na hát azért még történtek dolgok, még biztos tudnánk mit mondani. Most megvárjuk, ahogy lecsúsznak a Kevinék, meg a Bálint. Mert ők amúgy izét cserélnek. Ők majd fognak egymásnak a cuccát cserélni, a síelő átül a bordra, a bordos meg átül a síre, és mi meg majd röhögünk rajtuk egy jó nagyot. Ja. Videózom majd azt is. Jó, meg a Percsit húzta a felvonó. Megpihentem. Hány Gerszél. méteren húzta? Vagy 15? 10-15 volt, igen. Én csak hátradézek, és ennyit látok, hogy így húzza a felvonó, izomból kapaszkodik, fekszik a földön. Megpihentem, geci, kurva fárasztó végigállni. Jövünk le a hegyen, 40 perce, érted? Már szétdurrannak a lábizmaim, a kezem is. De tényleg direkt csináltad? Nem. Ja. Hát eldőlt. De kapaszkodott, nem adta föl. Kipucsultam. De nem engedtem magamat. És nem kellett sokat sétálnod onnan. Nem. Matyika jól levideózta, ki is raktam Instára. Ja. Csecse videó lett. Úgyhogy ja, alles zusammen, szuper minden. Egi. Alles gut.